Srácok, mindenki jövőbb is a mai videóban Skibidivel, CZX SP-vel, magyarul a Skibidi Jump Glitch-el fogunk játszani. Igen, ő az igazi Skibidi Jump Glitch. Kontrollerrel leszek, és lett boxom, úgyhogy most szivatni fogjuk egymást. Mint két jó barát. Szevasz, te büdös! Azt hiszem, Pali van esélye konkrétan. Tudja, hogy nincsen, de azért még megpróbálkozik. Leboxolom a rákba. Jó, az árnyékából láttam, hogy ez a palacsintám. Igen, ezt te nem gondoltad, te tyókám. Pam! Nem gondolja át a Pali, hogy milyen következményei lehetnek annak, ha engem leboxol. Igazából csak kétszer erősebb vagyok nála. Az a baj, neki van spatulája, meg minden rákja is. Ez így fájtolással nehéz lesz. Azt hiszi, hogy a Skibidi Jump Glitchnek van esélye. Jaj. Oh shit. Oh shit, not good. Igen? Pali az mágin átbagol. Hát lehet, hogy ezt az igazi Jump Glitch-el játszom. Rákba. Ne! A kuró akarom mondani, te higány! Te zsidó higány! Te higány! Nem hiszem el, hát a... From the screen, on the Skibidi Jump Glitch. Skibidi Jump Glitch a legbénább a gatyámba. Micsoda? Jól hallottátok, gatyámba van benne. Skibidi Jump Glitch. Jaj, eltölt a telefonom. Mondom, ne dőlj már el, te zsidó. Megpróbáltatok a taxot letaxilni. Ne! Jó, az majdnem. Nem hiszem el, hogy a jó büdös, túrós Skibidi Jump Glitch. Ez a real Skibidi Jump Glitch. Fuck dit sérem. Fuck dit sérem. Busy. Na, hát srácok, ez a videó ennyi lett volna, én nagyon köszönöm szépen, hogy megnéztétek, ha tetszett, csapassatok egy lájkot, és ha szeretnétek még ilyet, akkor legyen meg ezen a videón a 10 like. Sziasztok!